egy másik témával, mert most még ugye Orbán kormány van, tehát még egy hónap. világos, igen, egy hónapig még látok a kormányon. Szóval, lásd, kivel van dolgod. Én most kifejezetten szűkre szabottan fogok idehozni néhány videórészletet a kampány teljesítményedből, mert azért eléggé megszaladt veled a szekér, és szeretném, hogy azért egyik másikra tudnál reagálni most ennek a távlatából. Úgyhogy nézzünk meg egy rövid összeállítást, tényleg csak néhányat válogattunk be, mondom még egyszer, de azért ezekre szeretném, hogyha valamilyen módon reflektálnál. Következzen akkor az a bejátszás. A nemi szervét fogdosta a szerdai parlamenti ülés alatt Magyar Péter. A Tisza Párt elnökéről videó is készült, ami bejárta az internetet. Jól látszik, hogy nem zavartatja magát, a kamerák előtt igazgatta a péniszét. A sokat látott szakértőt is megdöbbentette az, amit látott. Nem csoda, hogy valahonnan erőt akart meríteni egy ilyen szintű áruláshoz, de úgy tűnik, hogy ahol kereste, ott nem találta. Bennetek is felmerült már a kérdés, hogy vajon Han Endre miért hoz ki ilyen teljesen nevetséges és szakmaiatlan számokat a Tiszáról. Ezeket bizony még ellenzéki körökben is megmosolyogják. Az a helyzet, hogy ezeknek a baloldali kutatóknak egyetlen egy szavát sem lehet elhinni. Ők valójában nem közvéleménykutatók, hanem közvélemény manipulátorok. Emlékezzünk, januárban azt közölték, hogy a teljes népességen belül a Tisza 40, míg a Fidesz 33%-on áll. Itt világosan látszik, hogy a Medián valódi belső számai szerint a Tisza és a Fidesz is 36%-on állt. Ezekkel a meghamisított kutatásokkal terelték a választókat a kisebb ellenzéki pártoktól a Tisza irányában. Ez bizony csalás. Miután kiszivárogtak az adóemelési tervei, és láthatóan kormányzásképtelen Magyar Péter pártja, már a baloldalon is elkezdték kritizálni, sőt a dollár médiában is nekimentek. Míg Orbán Viktor országjárásain hatalmas nagy teltház van, addig Magyar Péter tegnap még az élő közvetítésen indította el, olyan kevesen voltak rá kíváncsiak.